Korábbi adásunkban már felhívtuk a figyelmet a Startup Tavasz 2014-es rendezvényre. Ennek első állomása volt a már említett közép-európai startup verseny. De mielőtt körbenéznénk a rendezvényen, érdemes tisztázni, pontosan mik is azok a startupok. Egy olyan nagy növekedési potenciállal rendelkező, nemzetközi esélyekkel, globális gondolkozással rendelkező, gyorsan fejlődő vállalkozás, amely nagyon nagy rizikóval indul neki a sikernek. Sokat-sokat vitatkoznak rajta, hogy a startup KKV-e, a startup nem KKV. Ez egyértelműen kiderül. Mostanában azt szoktuk mondani, hogy a startup egy olyan nagy vállalkozás, ami kicsiben indul el. A vállalkozó szó elé tesszük, és egyszer csak szalonképes a vállalkozó. Startup. Azt mondjuk, és ez már nem ügyes ember, hanem ez egy igazi elkötelezett fiatal, vagy öreg, mint én, aki céget épít. Én most indítom, nem tudom, hanyadik cégemet. Nyugat-Európában már korábban kialakult és kibontakozott az a vállalkozási szellemű kultúra, amivel Közép-Kelet-Európában még csak ismerkedünk. Cambridge, London, Berlin, csak néhány európai város, ahol legalább olyan nyüzsgő és termékeny startup ökoszisztéma alakult ki, mint a Szilícium-völgyben. Magyarország kicsit megkésve kezdett ismerkedni ezzel az újfajta üzleti szemlélettel. Van nekünk egy illúziónk arról, hogy mekkora innovatív egy ország vagyunk. Hát ez sajnos jelen pillanatban azért ennyire nem egyértelmű. Lehetünk, vagy lehetnénk. Sok dolog kell hozzá. Kicsit későn kezdtük ezt a dolgot. Ugye a fiataloknak ma 4%-a akar vállalkozni, és azért a jövő vállalkozói azok ők lesznek, hogyha ezt nem sikerül ezt az arányt megváltoztatni, akkor a jövőben nem nagyon lesznek vállalkozásaink egyáltalán. Tehát legfontosabb az, hogy az emberek merjenek és akarjanak vállalkozni. Mi elektronikus könyvekkel foglalkozunk, ezeket értékesítjük a nemzetközi és hazai áruházakba. Ez azt jelenti, hogy mi a kiadókkal leszerződünk, különböző könyveiket elektronikus formátumra hozzuk, és ezeket továbbítjuk a különböző áruházak felé. Ezt már Jentetics Kinga és Pályer Donát a májusi felkészítőtáborba és a Central European Startup Award nemzetközi versenyre továbbjutó Content to Connect csapattagjai mesélik. Ők nem csak szimplán ötlettel, hanem már létező, működő vállalkozással pályáztak. 2012 őszén indultunk el, és most már több mint 30 kiadói partnerünk van, és több mint 15 áruházban értékesítjük a könyveket. Ma Magyarországon a startupnak lenni nem egyszerű feladat. Ugye induló vállalkozásként is minden adójárulékot egyből fizetni kell, de hát megpróbáljuk a legjobbat. Úgy gondoljuk, hogy kreatívak vagyunk, tehetségesek, miért nem sikerülni. A 20. század az a tömeggyártás, és a menedzsment tudomány mind azt írja le, hogy futószalagon, munkamegosztással kis kocka fejűre vágjuk az embereket. Így képezzük őket az egyetemeken, ilyenek a job description-ek, a leírások, és akkor elmegyünk egy nagy vállalathoz, és akkor azt mondják nekünk, hogy te ezzel nem foglalkozhatsz, azzal sem foglalkozhatsz, csak ezzel foglalkozhatsz. És ezzel elveszük az életkedvét. A vállalkozó kultúra az pont az ellenkezője, mindenki azt csinálja, amihez ért, amit szeret. Mert amit szeretek, azt egészen másképp, lelkesen csinálom. Egy jó startupper a saját projektjétől, a saját csapatától lesz jó, és attól, hogy kitartóan és kegyetlen következetesen dolgozik sokat. Ettől lesz jó valaki. Ez a lelkesedés, hit és kitartó munka pedig nem csak a továbbjutó 10, de mind a 26 versenyző csapaton érzékelhető volt. Ki tudja, talán belőlük növi ki magát a jövő Ustreamje vagy Prezije. Mi minden esetre szurkolunk nekik. De az, hogy valakinek New Yorkban van egy irodája, vagy elmegy Ázsiába, Kínában az egyik szupermarketben egyszer csak megtalálja a saját termékét, az egy olyan felemelő dolog, azt gondolom, nem csak neki, hanem mindenkinek ebben az országban, egy olyan büszkeség, mint az, hogyha mondjuk a Real Madridnál Puskás Öcsi bácsi nevét kiejtik. Szerintem ez legalább ugyanakkor a dolog.